Benjamin Franklin Gates a történelem elveszett kincseit kutatja. Ezt nézze meg. Most olyan titok nyomába szegődik, ami átírja a történelmet. A Lincoln merénylet szervezői. Thomas Gates. A maga lyukapja ott volt az összeesküvők között. Az nem lehet. A család nevét akarja tisztázni. Tudok valakit, aki segíthet, de te is kell lesz. Nem! Ki? Jobb, ha nem tudod. Szia, anya. Benjamin! A segítséget kéne. De olyasmit talál, amire nem számított. Van egy könyv, amiből megtudhatod a választ. Az elnöki titkok könyve. A titkos elnöki iratok gyűjteménye. Az igazság a Kennedy gyilkosságról. A Watergate ügy részletei. És hogy tényleg a Holton járt az Apollo. A nemzet legnagyobb titkait tartalmazza. Látnom kell ezt a könyvet. Nem nagy ügy, csak meg kell nyerned az elnök választást. El fogom rabolni. Elrabolom az Egyesült Államok elnökét. Nem lenne egyszerűbb kihallgatást kérni? Vörös kód! Vörös kód! Gates. Ön nem tudja, hogy mire vagyunk képesek. Kövesd a nyomokat. Egy levél a királynőtől. A Buckingham palotába megyünk. Meg kell találnod, mielőtt ők találják meg. Fejtsd meg a titkot, ami sokkolja a világot. Nicolas Cage. A Nemzet Aranya 2. Ott jön a befizetett adóm, hogy letartóztasson. A titkok könyve. December 20-ától a mozikban.